Na szóval, Kovács Eszter vagyok. Sziasztok! Ez az én YouTube csatornám. Remélem, hogy fel vagy iratkozva, főleg akkor, hogyha fodrász vagy, vagy fodrász akarsz lenni, vagy érdekel a fodrászat, vagy érdekel az ezzel kapcsolatos bármi, amiről itt beszélek. Ebben a lejátszási listában főképpen ilyen témákat találsz, amik fodrász üzlet nyitásával és üzemeltetésével, és úgy egyáltalán a fodrászat miben létével kapcsolatosak. Úgyhogy nézd végig az összes videómat, mert biztos, hogy jó. Biztos, hogy érdekel. Na, a hajmosó bekötéséről szeretnék beszélni, az előző videómban ott hagytam abba. A hajmosót kétféleképpen lehet bekötni, vagy a földbe, vagy a falba. Ez ugye attól függ, hogy milyen a helységnek a kialakítása, ahol te ezt éppen használni fogod. Elmondom, hogy legjobb, hogyha a földbe van bekötve, mert ugyanis akkor a víz lefele folyik, ugye, és nem fog, ha megfelelő átmérőjük a csövek, és nincsen eldugulva, akkor ez azonnal le fog folyni. Nekem nem lehetett bekötni a földbe, hanem csak a falba, és ez miatt ugye a víznek így kell elmennie, nem így, és ezért mindig egy kicsit lassabban folyik le a víz, ami hosszú hajnál rohadt idegesítő. De megszoktuk ezt is, mint a biciklisávot. Szóval igazából mindent meg lehet szokni, csak hogyha lehetőséged van, vagy oda tudsz rá figyelni, akkor inkább a földbe kössed be, tehát oda menjen a lefolyója. Az, hogy milyen maga a hajmosónak a kialakítása, szerintem nagyon praktikus, főleg, hogyha sok hosszú hajú vendéged van, hogy elég nagy és elég mély legyen a tál. Egyébként ezek általában cserélgethetők egyik a másikat, de tudsz rá új tálat venni, nem minden típusra szerintem egyébként, de az tök jó, amikor ki tudod cserélni, én is egyébként ki akarom majd cserélni, mert mélyebbet szeretnék, mert nagyon sok hosszú hajú vendégem van, és van, hogy egyszerűen nem fér el a haja a mosóba. Illetve ugye fekete meg fehér tálak vannak általában, a fehér ugye többet kell takarítani, mondjuk a vízkő kevésbé látszik rajta, de a hajszínek jobban látszódnak egy fehér tálban, mint egy feketében, úgyhogy én biztos, hogy fehéret vásárolnék, ha újra vásárolnék, akkor is. Még akkor is, hogyha a fekete dizájnosabb, de ha fontos, hogy lásd a színt, akkor szerintem fehéret. És a hajmosó fölött legyen nagyon jó megvilágítás, pont ezért, hogy lásd jól a színt, illetve a hajmosóra, ahogy ott fekszik a vendég, ne fújjon a klíma hideget, de meleget se. Oda semmi légáramlat lehetőleg ne menjen. Nekem azért van ez a terelő a klímán, hogyha látjátok, ott az. Nem néz ki valami professzionálisan, viszont nagyon praktikus. Ezt utólag rendeltem egyébként a klímához, és állítható, tehát egy csomó méretű klímához fel lehet szerelni, mert, és tök egyszerűen, mert én fel tudtam szerelni, mert ezzel még jobban tudom állítani, hogy merre menjen a levegő, mert ugye nekem is ott van a mosó fölött, és egyrészt kellemetlen, amikor a hideg, még nyáron is kellemetlen, amikor a hideg oda megy, másrészt nem hat a pasztelizáló, hogyha megy rá egy hideg, nem hat a dajervíznek a fixálója, a vendégnek kellemetlen, szóval ez így nem jó, hogyha meleg fúj rá, akkor meg jó, mindezek így hatnak, de akkor is lehet, hogy a vendégnek pont kellemetlen. Illetve, mivel én is ott állok a hajmosónál, nem csak a vendégül ott, hogyha rám jön ez a hideg, nekem is megfájdul tőle éppen, ami fúj, szóval, hogy oda ne fújjon. Úgyhogy én azzal a terelővel el tudom terelni ide az üzletnek egy olyan részére, ahol aztán tényleg senkit nem zavar. Nem tudom ezt a fajta klímát, bár én ezt nagyon szeretem, nagyon meg vagyok vele elégedve, de nem tudom se annyira le, se annyira felállítani, hogy ezt megoldjam. Tehát ezért vettem ezt a terelőt rá pluszba. Ne kérdezzétek, honnan van, keressél rá az interneten, nem fogok tudni linket adni, meg külön információt róla. Na, a hajszárító a pulton, erre én kitaláltam egy dolgot, vagy hát végül is láttam már, azt hiszem a Pinteresten vagy valahol, most megmutatom, hogy nekem hogy vannak a hajszárítók meg a hajsütővasak elhelyezve. Egyrészt azok a hajsütővasak, amiket ritkábban használok, azok itt vannak benne a fiókban. Ezek, hát ez zöld néhány darab. De, amit én tök jónak gondolok, az ez.
Ugyanis ez itt egy babafejtartó, ez ugye állandóan itt van, mert takarításnál tök jól rá tudom akasztani ezt, meg ugye babafejeket is azért szoktam itt használni. De csináltattam egy ilyen lyukat, igazából ide a pultba, de a lyukon van rés, hogy tudjak, ki tudjam belőle fújni a hajakat, és én ebben tárolom azokat a hajsütő vagy simítóvasokat, amiket a leggyakrabban használok, meg a hajszárítómat. És így tök jó, így néz ki. Tehát, hogy na. Tehát, hogy így. Úgyhogy nekem ez így nagyon bevált. Aztán eszközkocsiról és festőkocsiról szeretnék még beszélni. A kettő között ugye az a különbség, hogy az eszközkocsi az az, ami most olyan helyen van, hogy nem hozom ide, szóval ami fiókos, és eszközöket tartasz benne. A festőkocsinak általában nincsenek fiókjai, meg semmiféle pakoló rész, vagy csak valami nagyon minimális van rajta. Arra meg ugye festőtálakat szoktál rakni. Na most az eszközkocsin azon tudsz festeni is, tehát férnek rá festőtálak, csak hát ugye ott megvan, hogy milyen méretű fog elférni meg ugye hova. A festőkocsihoz általában szoktak adni hozzávaló festőtálakat, amik oda beférnek, viszont mi van akkor, ha neked az a tál meg mondjuk pont nem jó? Úgyhogy ezt mindenki gondolja át, hogy neki mi a praktikus, meg mit, hogyan tud jobban használni. Illetve, hogyha nagyon alacsony vagy, vagy ha nagyon magas vagy, akkor nem mindegy ezeknek a mérete, ugyanis én 174 cm magas vagyok, és nekem például 90 cm magas az eszközkocsim is, meg van egy ilyen Framár tálcám, ami ott van benne a pult alatt, az is 90 cm magas, nekem ezek így jók, bár ha még pár centivel magasabb lenne, az lenne az igaz, ide olyanokat már nem lehet kapni. Viszont aki meg nagyon alacsony, mondjuk 150-155 cm, azoknak ezek biztos, hogy magasak. Tehát, és addig, amíg, ugye mindig ezt szoktam mondani, tehát addig napi két vendéged van, addig bármi jó, addig te akármilyen körülmények között el tudsz dolgozni. De amikor napi 8-10 órán dolgozol, és nem jó magasságúak, és nem jó minőségűek a dolgok, amiket munkaeszközként használsz, akkor hidd el, hogy nagyon-nagyon megnehezíti a dolgodat, úgyhogy erre oda kell figyelni, már most olyat vegyél, ami később, hogyha netán több munkád lesz, akkor is jól fogod tudni használni. A festőtálaknál egyébként még az a másik, hogy vannak meglepően kicsi és meglepően nagy méretű, tehát űrtartalmú festőtálak. Szerintem azért van ennyi, hogy ennyi félét vegyünk, de ne szívasd magad, találd ki, hogy melyik típus az, ami neked beválik, és olyat vegyél. De olyat meg vegyél többet, mert el fogod használni, tönkre megy, leejted, mit tudom én, ne, csak a probléma. Aztán még a padlóról szerettem volna nektek beszélni, a fodrász üzletnek az aljzatáról, mert az előző üzletben, ahol dolgoztam, ott járólap volt. Ez meg ugye egy, minek hívják ezt, nem laminált padló, hanem, mi ennek a neve? Na mindegy, tehát az a lényeg, hogy laminált, de hogy műanyag, és nagyon, nagyon puha, tehát tök jó rajta állni, van összehasonlítási alapom, ugye, a járólaphoz képest, az kemény. És ugye ez a másik, hogy ugye miben állsz rajta, majd ezt is mindjárt mondom, de én ugyanabba a cipőbe álltam, abba is, meg ebbe is, és az, hogy ez egy puhább műanyag anyag, sokkal jobb, kényelmesebb rajta állni, ugyanúgy lehet takarítani, ugye vízálló, erre nem szabad sajnálni a pénzt, tehát hogyha rajtad múlik, hogy mondjuk üzletet alakítasz ki, én tényleg a legjobb szívvel mondom, hogy a legdrágábbat vedd meg, ami létezik. Nagyon meg fogod, nagyon hálás leszel érte, mert nem ázik fel, szép marad, ez annyira, tehát ha két hétig nem takarítanék, ezen akkor se látszódna, hogy kosz van, ennek ellenére azért szoktam takarítani, de nyugodtan, bátran fel lehet mosni ezeket az olcsóbb laminált padlókat, ugye például azt se lehet normálisan felmosni, szóval én azt mondom, hogy ez az életem egyik legjobb döntése volt, ez a padló. Miben állsz rajta, ugye? Hát
Amíg két vendéged van, addig bármibe el fogsz tudni állni, tűsarkuba is fogsz tudni dolgozni, de amikor már több éve dolgozol, vagy többet dolgozol, akkor már ugye a mindenféle vállad, gerinced, nyakad, stb.-re hatással van, hogy te milyen cipőben állsz. Nekem egyébként, képzeljétek el, van egy Ara márkájú cipőm, ami eleinte úgy tűnt, hogy nem jó, nagyon fáj tőle a lábam, de képzeljétek el, hogy valahogy mégis kiderült, hogy az egyik legjobb cipő, amit valaha vettem. Úgyhogy én abban nagyon szeretek dolgozni. Aztán a Bonprix-től, amit Bonprix-nek mondunk, de ott vettem még valami ilyen 8, mert ez az Ara, ez ilyen 50 ezer forint volt, de ez a Bonprix-nél ilyen 8 vagy 9 ezer forintos cipő, ilyen memória habostap, amiről egyáltalán nem gondoltam volna, hogy jó, de annyira bevált és annyira jó, hogy tényleg abban 10 órát úgy állok, hogy észre se veszem. Tehát ugye ezt én sem gondoltam volna. Mindenképpen azt gondolom, hogy cipőben jó, nem papucsban. Tehát egyébként a Crocs klumpa, ami szintén tök jó, csak nem jó a lábnak, azt tudom. De abban az tök jó puha, meg abban is lehet sokat dolgozni véleményem szerint, de ha tartja valami a lábadat, a bokádat, akkor az a legjobb, és ezek a Bonprix-es cipők is, meg ez az Ara is tulajdonképpen ilyen sportcipő formájú, és ezért így tök jól fixen tartja a lábamat, a bokámat, és tényleg kényelmes. Egyikről sem tudok ennél többet mondani, mielőtt megkérdezitek, nem tudok linket küldeni, nem tudom megmutatni, és valószínűleg már nem is kaphatóak, mert nem mostanában vettem, úgyhogy légy szíves, ilyen kommenteket ne írjatok. Viszont vannak Skechers cipőim, meg még nem is tudom milyen, amik szintén vettem, ilyen talpú, olyan ízű, nem tudom, egyik se vált be, tehát Geox, akkor mi van még, nem tudom, szóval van egy pár ilyen, amik de tényleg ugye egy órát nem tudok állni, annyira fáj benne mindenem. De van, akinek meg tudom, hogy azok válnak be. Úgyhogy ezt azt gondolom, mindenkinek ki kell tapasztalnia. Én csináltattam talpbetétet személyre szólót, ami mindent így ki egyensúlyoz, meg nem tudom mi. Én nekem az se jó. Tehát próbáltam, tudom, hogy hozzá kell szoktatni magad. Először csak fél órát hordjad, aztán nézzél, nem tudom. Nekem ugyanez az MBT cipő se vált be. Tehát én azt gondolom, hogy mindennek az ellenkezője vagyok. Hát én ilyen vagyok. Na, köszönöm, hogy itt voltál, egy legközelebbi videóban folytatjuk. Sziasztok!